Mit tehetünk a székrekedés ellen? A székrekedés az érintettek számára rendkívül kellemetlen lehet, ezért szeretnék minél hamarabb megtalálni a megoldást az állapottal járó tünetekre. Kutatások alapján az emberek közel 14%-a tapasztal legalább egyszer élete során krónikus székrekedést, míg másoknál csak ritkán alakul ki, akkor is rövid időre. A székrekedés kialakulásának hátterében több dolog is meghúzódhat, azonban az egyik leggyakoribb ok, hogy az elfogyasztott élelmiszerek lassan mozognak a belegben. Tehát ha szeretnél gyorsan és hatékonyan megszabadulni a székrekedés okozta kellemetlen tünetektől, akkor az egyik legjobb megoldás lehet, ha olyan természetes ételeket fogyasztasz, amelyek gyorsabban áthaladnak a belegben. Videónkban most 6 étel kerül bemutatásra, amelyek neked is segíthetnek a székrekedés kezelésében, azonban mielőtt megosztanánk veled a listánkat, kérlek iratkozz fel csatornánkra és lájkold a videónkat. Aszaltszilva. Az aszaltszilva a székrekedés egyik természetes gyógymódja, melyet már régebben is alkalmaztak. Ennek oka egyszerű, nagy mennyiségű rostot tartalmaz. A benne megtalálható oldhatatlan rost, vagy más néven cellulóz, növeli a víz mennyiségét a székletben, ezáltal csökken a széklet keménysége. Sőt, az aszaltszilvában lévő oldható rost a vastagbélben fermentálódik, hogy rövid szénláncú zsírsavakat termeljen, ami szintén növelheti a széklet tömegét. Az aszaltszilva a cellulóz mellett szorbitot is tartalmaz, amely néhány esetben hashajtó hatással is lehet, mivel ez a fajta cukoralkohol nem szívódik fel jól a szervezetben. Szerencsére az aszaltszilva sokféle formában elérhető a boltokban, így csupán rajtad áll, hogy milyen módon szeretnéd elfogyasztani. Alma. Egy közepes méretű alma a héjával együtt 5 g rostot tartalmaz, ami jelentős mennyiségű rostnak felel meg. Bár a legtöbb rost oldhatatlan, azonban az alma tartalmaz oldható fajtájút is, amit pektinnek neveznek. A bélben a pektint a baktériumok gyorsan fermentálják, és rövid szénláncú zsírsavakat képeznek, amelyek vizet vonhatnak be a vastagbélbe, ezáltal lágyítják a székletet, és lerövidítik a bélben való áthaladási időtartamot. Tehát ha a székrekedés kellemetlen tüneteitől szeretnél természetes módon megszabadulni, akkor egy alma elfogyasztása akár azonnal a segítségedre lehet. Körte. Egy átlagos körte 6 g rostot tartalmaz, és emellett rendkívül magas fruktóz és szorbit tartalma is. A fruktóz az úgynevezett gyümölcscukor, amely néhány szervezet számára nehezen szívódik fel, így egy része a vastagbélben köt ki, ahol ozmózis útján vizet szív magába, serkentve a bélmozgást. Sőt, cukoralkohol szorbitot is tartalmaz, melynek hatására a szervezet úgy reagál, mintha hashajtót kapott volna. Gondoltad volna, hogy a körte ilyen téren is segítségedre lehet? Most már ezt is tudod. Spenót és egyéb zöldségfélék. A különféle zöldségek, mint például a spenót, a kelbimbó és a brokkoli nem csak rostban gazdagok, hanem kiváló folsav, valamint C és K-vitamin források is. Hogyan segíthetnek ezek a zöldségfélék székrekedés ellen? Nos, elsősorban elősegítik a széklet térfogatának és súlyának növelését. A spenót is könnyedén beépíthető az étrendünkbe, például leveshez is bátran hozzá lehet adni. Ezen kívül a bébispenót nyersen is fogyasztható különféle salátákhoz vagy szendvicsekhez. A kelbimbó szintén rendkívül egészséges és sokféleképpen fogyasztható. Főzhető, párolható, grillezhető vagy süthető, és melegen vagy hidegen egyaránt rendkívül tápláló és finom. Nem utolsó sorban mindenképpen érdemes megemlíteni a brokkolit is, ami tökéletes köretként jelenhet meg egy-egy főétel mellett. Édesburgonya. Az édesburgonya is tartalmaz elegendő mennyiségű rostot, hogy enyhítse a székrekedést. Egy közepes méretű édesburgonyában akár 3,6 g rost is lehet, mely többnyire oldhatatlan rostot tartalmaz cellulóz és lignin formájában. Ezek az oldhatatlan rostok elősegítik a bélmozgást úgy, hogy a széklet tömegét és súlyát pozitív irányba változtatják meg, hogy a bélrendszerben minél könnyebben tudjon mozogni. Az édesburgonya fogyasztható sütve, párolva, vagy akár burgonyapürét is készíthetünk belőle. Igazság szerint a normál burgonyával készült receptek bármelyikét elkészíthetjük édesburgonyával, így valóban egy jobb és egészségesebb alternatíva lehet. Csiamagvak. Tudtad, hogy mindössze 30 g csiamag akár 10 g rostot is tartalmazhat? Ez a napi szükségletet 39%-át fedezi, így a csiamag az egyik legrostdúsabb élelmiszer.
Arányait tekintve 85%-ban oldhatatlan rostot és 15%-ban oldható rostot tartalmaz. A vízzel érintkező chia elősegítheti a széklet lágyítását, valamint a székletürítést, sőt, magas nedvszívó képességének köszönhetően hozzájárulhat a széklet tömegének és súlyának növeléséhez. Elkészítése rendkívül egyszerű, hiszen kényelmesen hozzáadható gabonapelyhekhez, zabokhoz vagy joghurtokhoz. Sőt, egészséges alkotóeleme lehet a magokkal dúsított házi kenyérnek is. Végezetül elmondhatjuk, hogy számtalan olyan zöldség és gyümölcs, illetve magvak léteznek, amelyek hatékonyan és természetes módon segíthetnek a székrekedés kezelésében. Igazából bármilyen rostban gazdag élelmiszer segítségünkre lehet a székletünk lágyításával és a bélmozgás serkentésével kapcsolatban. Fontos azonban megemlíteni, hogy a túl sok rostban gazdag étel fogyasztása bizonyos esetekben súlyosbíthatja a székrekedés tüneteit, így mindenképpen érdemes fogyasztásukról háziorvosoddal egyeztetni. Te rendszeresen eszel rostban gazdag ételeket? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett a videónk, akkor oszd meg ismerőseid között, lájkolj minket, és bátran iratkozz fel csatornánkra. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!